Gép bekapcsolásához a főkapcsolót elfordítjuk jobbra. Majd egy kis idő után a sárga vagy a kék resetet meg kell nyomni. Ez a hátsó védelemre szolgál. A vezérlésen lévő Emergency Restart Resetet szintén aktiválni kell, ez a két oldalsó ajtó és a vészleállító gombokra szolgál. A szivattyút el kell indítani hosszan nyomva, és a zöld egyest megnyomni. Ekkor a nullpont fölvétel sikeresen megtörtént, és a vezérlés átvezetett bennünket az utolsó betöltött programunkba, amit utoljára használtunk. Félautomata üzemmódba kell kapcsolni, és a zöld egyest meg kell nyomni. Az ütköző már be is állt a helyére, és az overrun tesztet el kell végezni, még a gerendával és a pedál segítségével. A pedált azt hosszan kell nyomni, ekkor a gerenda leereszkedik körülbelül fél útig, majd automatikusan visszafölemeli, és még csak most veszem le a pedálról a lábam. Ha ez is rendben van, akkor az overrun teszt folyamatosan világít. Ez megfelelő. A későbbiekhez szükséges a lakatot programozás üzemmódba rákattintani a lakatra, egy darab kettest be kell ütni, enterrel elfogadni, és a lakat kettes állásba kerül. Ennek segítségével tudjuk majd a programainkat módosítani, illetve a mentés gombunk ekkor lesz aktív.